Mai témáink: több egyetem szétválasztásáról és összevonásáról döntött a Felsőoktatási Államtitkárság. A Corvinus Egyetemről leválasztják a kertészeti karokat, és a gödöllői Szent István Egyetemhez csatolják. A döntés miatt diákok és oktatók tüntettek az EMMI épülete előtt. Vendégünk az egyik érintett kar dékánja, Hegyesné Vecseri Beáta. És ahogy azt az adás elején már az összefoglalónkban, ajánlónkban hallották, foglalkozunk más témával is, például a Corvinus Egyetem feldarabolásával. A hallgatók azt mondják, hogy ez bizony az egyetem feldarabolása. Az egyik érintett kar dékánja, Hegyesné Vecseri Beáta a vendégem. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Feldarabolják ezáltal a Corvinus Egyetemet? Tegnap azt jelentette be az államtitkár úr, hogy a 3 budai kart el fogják csatolni, és a Szent István Egyetembe integrálják. Ez darabolás. Ez egyébként az egyetem szempontjából presztízsveszteség, vagy pedig ez azért több, mint presztízsveszteség? Tehát nyilván egy egyetem egy kialakult rendszerben működik, erre nem csak hogy büszke, hanem ezért nagyon sokat dolgoztak. Ha most szakítunk egy egyetemből, akkor világos, hogy csorbul annak a presztízse, a kialakult rendszere, de veszélyezteti magát a működést, és tehát annak fennáll a veszély annak, hogy az az egyetem előbb-utóbb elsorvad, amiből mindig egy kicsit le lehet csípni? Hogyha ez a folyamat így zajlik, hogy egy kicsit lecsípnek belőle, nyilván ez a végeredmény. Most pillanatnyilag a számunkra nagyon komoly presztízsveszteséget jelent, hogyha nem a budapesti Corvinus Egyetemhez tartozunk, hiszen 12 éve vagyunk már a Corvinus Egyetemen. Ez alatt a 12 év alatt a 7 kar, illetve a 6 kar teremtette meg azt az imást, ami igazából ezt a Corvinus brandet jelzi, és ez vonzza a hallgatóinkat. Hazai és nemzetközi megítélésünk nagyon jó. Most, hogyha bennünket elszakítanak, kezdhetjük újra az imázsépítésünket. Hogy a maradékkal mi van, hogy mennyire lehet prognosztizálni, hogy a maradék karoknak mi lesz a sorsa, arról nekem nem áll módonban nyilatkozni, én azt tudom, hogy mi a 3 budai karunkat érezzük veszélyben. Valami egészen minimális szakmai érvet azért önök is látnak, azért egészen minimálisat, mert nyilván ez több, mint sérelem, tehát hogy ezt önök nem szerették volna, és nem úgy élik meg, hogy hát jó van, mindegy, az élet megy tovább, tehát ez annál többet jelent az önök életében és a hallgatók életében. De tudnak bármit mondani, amit még ebben a nehéz helyzetben is azt mondják, hogy hát szakmailag viszont azért az tagadhatatlan, hogy van ilyen? Tökéletesen igaza van, a felsőoktatási stratégiában szerepel, hogy az agrárképzőhelyek számát Magyarországon csökkentsék. És itt Budapest és Gödöllő 2 elég jelentős agrárképzőhely, és az államtitkárságnak az a koncepciója, hogy ezeket az agrárképzőhelyeket összevonja, és hatékonyabban, gazdaságosabban működtesse, ez természetesen egy teljesen jó célkitűzés. A mi problémánk az, hogy nem a szakmai együttműködést, hanem az integrációt szorgalmazza az államtitkár úr. Valamikor pár hónappal ezelőtt felkérést kaptunk arra, hogy készítsünk anyagokat az integrációval, illetve az együttműködéssel kapcsolatban. Mi egy olyan anyagot készítettünk el akkor a budai kampuszon, amelyben nagyon komoly szakmai alapokon megalapozott együttműködést képzeltünk el, megszüntettük azokat a párhuzamosságokat, amik valóban nem helyes, hogy ilyen távolságban vannak, és megkerestük azokat a szinergiás pontokat, amiben erősíteni tudjuk egymás működését. A mi koncepciónk azt tartalmazta, hogy ez egy szigorúan szakmai együttműködés külön-külön intézmények között, és nyilván először ki kell próbálni, hogy ez az együttműködés hogy működik, és ez vonja maga után a szervezeti átalakítást. Ezzel szemben a gödöllői koncepció fő súlyponttal az integrációt szorgalmazta, nagyon kis együttműködési lehetőséget. És miért azt mondják? Ők nem tudom megítélni pontosan a Gödöllői Egyetemnek a helyzetét, ugyanis erre nekünk nincs rálátásunk. Az biztos, hogy ez az állatorvostudományi kar elég erős része volt az egyetemnek, és az állatorvostudományi kar júliusban kiválik.
A gödöllői képzések kevésbé népszerűek, mint a mieink. A mi budai képzéseinkre folyamatosan nő a hallgatói létszám, állandóan nőnek a ponthatárok, és ezzel mi az agrárképzés csúcsán vagyunk, mind a három karunkkal. Ez egyébként, hogy önök szervezetileg Gödöllőhöz tartoznak majd, ez azt jelenti, hogy a hallgatóknak, tehát nem a Corvinusra kell jelentkezniük, hogyha az érintett karokat választják, hanem akkor a Gödöllői Egyetemen lesz csak olyan kar. Tehát ez most az eddigi karok megszüntetése, vagy pedig megy tovább a Corvinuson az a 3 kar, de a Gödöllői Egyetemhez tartoznak szervezetileg. Nem erről van szó, vagy melyikről van szó? Nem tudok erre válaszolni, mert mi ezt a stratégiát dolgoztuk ki, hogy együttműködünk. A gödöllőiektől nem kaptunk semmi olyan előrejelzést, hogy ők a mi 3 karunkat. De most a kormányzat, tehát a döntése, tehát a minisztérium döntése az mit akar? Tehát az, hogy most oda tartozni, az mit jelent az önök életében? Én azt hiszem, hogy azt jelenti, hogy szeptember 1-től Szent István Egyetemnek hívnak bennünket. És a 3 kart áthelyezik a Szent István Egyetembe, és a Szent István Egyetem rektora, szenátusa lesz döntési helyzetben. Nyilván most a Szent István Egyetemnek pillanatnyilag 7 kara van, persze ebből most 1 vagy 2 el fog távozni. Hogyha mi 3 karral oda kerülünk, akkor az erőviszonyok nyilván nem a mi oldalunkon lesznek, tehát nem tudjuk, hogy mi a további elképzelésünk a karainkkal. Amikor a szakmai együttműködést említettem, mint az önök koncepcióját, és az integrációt, mint a gödöllőjét és a kormányzatét, az integrációt azt lefordíthatjuk úgy, hogy spórolás. Tehát azt akarja a kormányzat, hogy legyen, tehát minél kevesebb párhuzamos szak vagy karok, és legyen minél olcsóbb. Nyilvánvalóan racionalizálni kell, olcsósítani kell, de nem látjuk át, mert hogyha van egy adott hallgatói létszám, az adott hallgatói létszám adott oktatót igényel. Tehát itt akkor nem lehet spórolni. Nyilván a párhuzamosságok megszüntetése jelent nagyon sokat. Hát ott lehet spórolni, hogyha kevesebb lesz akkor a hallgató is, nem? Akkor nem kell annyi oktató. Na de hát csak nem ez a cél. Hát én úgy gondolom, hogy éppen az agrárium megerősítése lenne a cél. Különösen most én az élelmiszertudományi karról vagyok, az élelmiszergazdaság fellendítése most egy stratégiai cél. Most az élelmiszeripari kis- és középvállalkozások közel 300 milliárd forintot kapnak, amiben mi, mint innovációval és oktatással foglalkozó intézmény nagyon nagy szerepet tudunk vállalni. A másik szerepvállalásunk az a külföldi szerepvállalás. A fejlődő országokban, távol-keleten, Afrikában óriási szükség van élelmiszermérnökökre, élelmiszerbiztonsági és minőségi rendszerek kidolgozására. Tehát mi most benne vagyunk egy fejlődésben, rajta vagyunk egy éven, folyamatosan növekvő hallgatói létszámmal, folyamatosan erősödő karral, és minden szervezeti integráció visszavet. Most januártól nekünk el kell kezdeni új bélyegzőket csinálni, a fővámtér helyett Gödöllőre kijárni, tehát az egész szervezeti struktúránkat meg kell változtatni, ezt nem tudom még, hogy milyen formában. Mi a baj a Corvinusszal? Nem vagyok avatott ezt megmondani, de amióta én a Corvinus Egyetemen dolgozom 12 éve, évente fölreppen ez a hír, hogy a Corvinus Egyetemet meg fogják szüntetni. De hogyha a Corvinus egy olyan hírű egyetem lenne, hogy hát jó, ez a futottak még, oda aztán szinte mindenkit lasszóval is behúznak már, tehát a ponthatár olyan, de hogy pont nem. Hát ez egyik legrangosabb intézményről beszélünk, és évről évre valóban ezt olvassuk, hogy akkor ennek lesz vége, annak lesz vége. Miért? Kormányzati döntés, nem tudom, mi van a hátterében. Államtitkár úr azt mondta, hogy ő profiltisztítást szeretne csinálni, szakegyetemeket létrehozni. Most a szakegyetemi struktúrába a gazdálkodástudományi kar, társadalomtudományi, közgazdaságtudományi és a 3 budai kar, akik agrárkarok nyilván nem férnek össze, és ő a szakegyetem létrehozásával érzi azt, hogy a hatékonyságot a felsőoktatásban növelni lehet. Hát ez egy szakmai vita. Kellene, hogy legyen, hogyha sok mindenkit bevonnának ebbe a vitába. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is nagyon köszönöm.